tudtam, nem akaratomon kívül. Most nem fogunk végigmenni az egészen, mert ügyesek vagytok, okosak vagytok, szépek vagytok. Kérnék szépen mindenkit, hogy jelentkezzen ott a stábnál, hogyha még nem tette azt meg, mert ott vannak a jelenléti ívek, ott vannak a karszalagok, ott vannak az étkezési jegyek. Az iskolába, hogyha elmentek, nem tudom, hogy volt-e valaki már az iskolában, ott vár benneteket egy szülő, ott ki vannak téve az ajtóra a nevek, ott föl lehet készülni. Hogyha valaki úgy gondolja, hogy már nem szeretne oda visszamenni, hanem át szeretne itt a civilben, mert hogy utána jönnek a külföldiek, akkor itt az öltöző sátor, el lehet hozni a civil ruhát, érezzétek magatokat otthon, és nagyon-nagyon-nagyon jó lesz. Köszönöm szépen mindenkinek. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Bocsánatot kérek, találkozunk 3-4-7-kor, mert 7 órakor van a nyitó ceremónia, azt 4-8-ig lezavarjuk, és utána rögtön következünk. Az öltöző sátorban lehettek, jól van? Ez itt rögtön a miénk. Köszönöm. Na mondja, fiatalasszony. Lebímettem őket, nem mondhatom mamának. Kam idziesz? 4-8-kor kell. Addig semmi. Utána jönnek csak a külföldiek. Hát nem tudom, a Gyurika mennyire lesz, mennyire nem. A vége lesz a